Elképesztő formában van Medvecki Ilona. Egy pikáns fotósorozat is készült egyébként a művésznőről, ami gyönyörű és nagyon boldog, mint megtudtuk tőle. Jó reggelt kívánok, és itt van velünk még Karis Tamás fotós. Jó reggelt. Jó reggelt. Aki készítette ezeket a gyönyörű képeket. Nagyon boldog, azt olvasom a cikkben. Minek köszönhető ez? Hát ez több dologból tevődik össze. Elsősorban én tudom, hogy a szimpla tény, hogy maga az emélyen megosztó, és hogy megint felkavartam az állóvizet ebben a megnyilvánulással vagy fotózással, amit tulajdonképpen mellettem ülő igen régi barátomnak, dr. Karis Tamásnak köszönhetek, aki több mint 20-25 éve interjúvol, vagyis hát fotózik, de hát ha nem ő csinálja, akkor biztos, hogy nem állok ennek kötélnek. Hogy minek köszönhető? Hát nagyon egyszerű. Az ember boldog akkor, hogyha van értelme az életének, és ha lát az alagút végén egy pici-pici kis gyertyafényt, mi alatt teljesen mindegy, hogy az érzelmi, vagy erkölcsi, vagy egyéb megnyilvánulás, hanem valamit lát, valamit érez. És tulajdonképpen, hogy én itt vagyok, és ezt az egész fotósorozatot, mert sokkal több készült belőle, engedtem, hogy megcsinálja Tamás, ezzel én tulajdonképpen a nőknek szeretnék üzenni, hogy 40, 50, 60, na, meg 70 év után is van élet. És hogy ne hanyagolják el magukat. Ezt akartam kérdezni, hogy a példamutatás a cél? Igen, igen, részemről igen. És az alagút végén ez a bizonyos valami, amit már lehet látni, ez így meg is jelenítődik egy férfi képében, vagy... Igen, két kiváló férfi is van az elmémbe, akikkel levelezek is, és ez nekem egy több mint szikrát jelent. Szóval ez hihetetlen, minden nő megtalálhatja, ha keresi azt a bizonyos pici kis rést a pajzson, hogy minek tud örülni. Hát én belém szorult egy életen át a hivatásomból kifolyólag, hogy az érzelmi életem az igencsak lapos volt. Mert mindig a színpad, a kötelezettségeim voltak az elsők, és tehát nem a lelkem. Tehát az élet megadja. Hát az élet az azt adja meg, amit hát nem kérek, hoz. Ezt is olvastam, hogy nem tudott annyit adni, vagy visszaadni azt, amit kapott Ilona. Soha. De miért? Mert ez a hivatásom volt mindig az első. Uh-huh. Tamás, nehéz volt Ilonát ezekre, vagy az eféle fotózási helyzetekre rávenni? Egyáltalán hogy jött ez az ön fejéből? Hát mindenki azt mondja, hogy nagyon nehéz volt, de nem, hát Ilonát ismerjük, Ilona egy díva. Tehát meglát egy kamerát, meglát egy fényképezőgépet, és azonnal profi, nagyon instruálni sem kell, a színpadon gondolom. Lenne, indul a felvétel. És igazán én egyetlen képet akartam, mert nagyon sok archív kép van, kutyákkal, házzal, mindennel, és hál' Isten, ő nem változik, tehát egy 10 évvel ezelőtti képet is be lehet tenni egy cikkhez. Egyetlen képet akartam, ez egy kulcsmondat van ebben a cikkben, hogy 33 éve a nagy szerelme, a papa halála óta, ő nem engedte meg magának azt, hogy a medencében, fürdőruhában ringatozzon egy gumimatracon, és elengedje magát, és élvezze az életet, a napsütést. És mondtam, Ilona, ezt az egy képet el kéne készíteni. És úgy mentem oda, hogy csinálunk egy ilyen képet, és megvan. És ehhez képest azt mondta, hogy akkor ő készült 5 különböző fürdőruhával, kalappal, kellékekkel, beállításokat kitalált, hogy nyugágy, medence, stb. És csináltunk egy 2 óra hossza alatt egy 100 jó képet. Hát akkor jókor talált be ez a felkérés, mert Ilona épp abban az életszakaszában volt, hogy hajlandó volt. Igen, de nem engedtem volna be senkit ebbe az intim szférámba. Tehát, de azt egyszerűen nem értem az emberek részéről, ezeket a kommenteket, ha az ember elolvassa, hogy én hogy merek levetkőzni erre a korra. Hát Isten bocsásd meg, a saját házam, saját kertem, saját medencémbe, hogy én hogy vetkőzök, ez már az én privilégiumom. Ezt hogy kezeli Ilona?
Hát úgy, hogy nem olvasom el a kommenteket. Nem kell azokat olvasni. Nem olvasom el, először is nagyon nem én kezelem az internetes oldalaimat, mert nekem erre nincs időm, és nem is érdekel. De egyet mondhatok, hogy ha nem a Tamásról van szó, akkor ebbe a szférába én senkit nem engedek be. Tehát nem tudok ennyire feloldódni. Akkor... Ezek szerint feloldódott akkor a művésznő. Hát igen, hát ez több mint 20 éve fotózom és interjúvalom egyszerre. Ő is mindig azt írta le, amit én mondtam. Ellentétben nagyon sok más... Ritkaság. Igen, újság. Hát itt úgy. Tehát benne sose csalódtam. Tehát nem is engedtem volna. De ő amit visszaolvas, az egy az egybe... De Tamás, de te meglepődtél, amikor Ilona ennyire idézőjelben kitárulkozott? Tehát egy fotóért mentél oda, plusz egy cikkért. A cikk nagyon szép, Ilona most itt nagyjából zanzásítva elmondta, hogy miről szól. Készült volna hozzá egy fotó. Erre ő azt mondja, hogy készült öt fürdőruhával, kalappal, mit tudom én még mivel. Meglepő volt ez a helyzet? Igazán nem, mert őt ilyen tekintetben meg akarja mutatni önmagát? Igen, igen. Tehát ő mindig is egy díva, egy táncművész marad, akinek tudja, titeket is megfertőzött a kamera, biztos vagyok benne. Tehát ha azt mondják, hogy felvétel, akkor egy kis adrenalin, és akkor már jobban érzed magad. Közösen válogattátok utána a képeket? Nem, ez ránk bízta. Tényleg? Egyértelmű. Sőt... Ekkora bizalom? Igen. Tamás felé? Sőt, nagyon kevés ember felé van bizalmam, de ilyen szempontból, mint újságíró, mint fotós, mint jogász, mint ember, nem vagyunk napi sem havi kapcsolatban, de amikor kell, akkor én idézőjelben nyitott vagyok felé. De csak felé, mert bármely újságnak ezt egyik újságnak se teszem meg. Csak a személye. Igen, azt hiszem, ez egyébként mindenkire jellemző, hogy tudja az Ilona, hogy akár egymillióan elolvassák majd ezt a cikket, megnézik. De ott a fotózás pillanatában, azt se engedte volna meg, nem is volt, tehát se egy stylist, se senki, tehát ketten voltunk a kertbe. Ez egy jó hétindító egyébként, hogy ilyen szép szavakat mond rólad Medvecki Ilona. Hát egyértelmű. Köszönjük szépen. Ezért csináltam. Köszönjük szépen.